Tudjátok, história est magistra vitae, tehát a történelem az élet tanítómestere, ami azt jelenti, hogy nincsen más, amiből többet tudnál tanulni, mint a te saját személyes történelmed. Ami veled történt, az a tananyag. Ha az ismétlődik, akkor tudhatod, hogy azt a leckét mindig tologattad, előbb-utóbb szembe kell nézni, meg kell csinálni. Ha nem ismétlődik, meg befejeződik, akkor az a karma, az a lecke, az a tanítás, az már nem fontos, mert megvan már belőle a tanulság. De ezért érdemes megkérdezni magadtól, hogy mi az, ami repetitív, tehát mi az, ami ismétlődik folyton. Mert ami ismétlődik, az tuti 100 000, hogy vissza fog jönni. Tehát ha más nem, hát 7 év múlva, amikor a csakráidban ugyanoda érsz, akkor 100%, hogy az a feladat újra jön. Nincs értelme. Nincs értelme. Ezért van az, hogy komoly értelmes emberek elbuknak egészen magas szintekről. Tehát, mert nincsen megdolgozva az egyik oldal, valamelyik terület, és megy föl, mindent megtalál, minden beavatásban részt vesz, minden meditáción ott van, és egyszer csak bám, egy egészen alapvető dologban pedig elesik. Tehát, mert nem dolgozta meg. Tehát nincs értelme úgy tovább menni, hogy tudod, mint amikor építed a házadat, és akkor az egyik téglasornál elfogy a malter, és azt mondod, hogy mint egy malter nélkül is leteszem, végül is csak a súly majd biztos megtartja. Hát nem fogja. Tehát az meg ki fog onnan szakadni, vagy tönkre fog menni. És amikor nehézség van az életedben, akkor azt meg fog látszani, hogy ott bizony nincsen malter. Tehát magyarul mindenkinek vannak olyan nem szeretem feladatai, amiket csak úgy eltologat, hogy hát jó, és akkor tudod, helyette csinálunk mindig valami nagyon klasszat, hogy azt érezhessük, hogy azért klassz emberek vagyunk, meg milyen jó kis dolgokat csináltunk, és közben pontosan tudjuk, hogy halogatunk valamit. És azt, amit halogatsz, azzal tényleg szembe kell nézni. Nincs értelme halogatni, mert egyre nagyobb lesz a kupac. Tudod, mint amikor nem mosod ki a ruháidat, és csak nő a szennyes kupac. Hát érted? Az előbb-utóbb rengeteget kell majd mosnod. Tehát nincs értelme ezt elhallgatni. Az első év arról szól, hogy ugye tudatossá válsz, tehát a környezetedről egy megfelelően komplex képet kezdesz el látni, és aztán az életedet azt szerint is kezded irányítani. Remélem, hogy ez az utóbbi is elkezdett működni nálatok, mert alapvetően akármennyire is az előadásokból áll, valójában ez egy gyakorlati iskola, mert az életed a tét. Az életed a tét. Mert innentől kezdve, vagyis onnantól kezdve, hogy valamit felismertél, lehet, hogy azt használod, és akkor jó felé mész, akkor haladsz az életedben, vagy éppen pont nem használod, hiába tudod, csak ismeretként van meg, nem pedig megértésként. Ugye megismerni a gondokat kell, gondolkodunk, de a megértés az mindig a szívben van. Ezért, ahogy mondani szoktam, a tantusz leesik, tudod, a fejből a szívbe. Tehát a szívedben érted meg, hogy mi a csoda van. És akkor az már a tied. Az már gyakorlati változás. A változásnak benned van egy fokmérője, ez a boldogság, tehát hogy mennyire örömteliek a napjaid, és tudnod kell, hogy a változásnak csak azt hívjuk, ami állandó. Tehát ha valami visszafordul, akkor az nem változás, az csak egy próba volt. Igen. Minden változás, minden igazi, valós változás visszafordíthatatlan. Tehát nem lehet visszafordítani őket. Ha megtörténik, akkor az már megvan. És akkor, hogyha áldozatnak érzi magát valaki, és egy ilyen kényszerű, nyavajgó mártírkodásban van, akkor sajnos benne van a traumadídelgetésben, ami egy nagyon veszélyes dolog, nektek se ajánlom, ne legyetek traumadídelgetők. Érted? Egyszerre az a csaj, akit szerettem, becsapott és megcsalt. Igen, hány ilyen sztori van még? Hát mindenkinek van egy ilyen sztoria. De hogyha te ezt dédelgeted, érted? Akkor az identitásoddá teszed. Igen, mert én meg vagyok bántva, meg kitoltak, hazudtak nekem. Jó, és üdvözöllek a klubban, érted? Kinek nem. De hogy nem az a dolgunk, hogy ezt komolyan vagy ne komolyan vegyük, hanem az, hogy megértsük, hogy ez csak egy tapasztalat. Érted? És nem korlátozhatja be a jelent, nem árnyékolhatja be azt, amit te most éppen itt akarsz teremteni. Érted? Tehát, hogyha nem engedem meg magamnak a szerelmet mondjuk szingliként, mert igazából féltem a kis szívemet, hogy ne sérüljön meg újra, vagy van egy valami rossz emlékem, és én mindig azon a szűrőn keresztül nézem az összes többi embert, aki jó lehetne, akkor nem fog működni. Érted? Mert én magam akadályozom meg, és nem is veszem észre. De hogyha ezen változtatok, mert itt vagyok a jelenben, az itt és mostban létezem, és azt mondom, hogy nincs több traumadédelgetés. Ugye a traumadédelgetés azt jelenti, hogy minél többször gondolsz arra, hogy te vagy az áldozat valamiben, annál inkább megerősíted az ilyen típusú identitásodat az egódban. Tehát piszkosul magad ellen dolgozol, ha ezt teszed. Nem, mindig a megoldást kell nézni. Azt, hogy megyünk előre, hogy haladunk tovább.
Mi lesz az út? Hogyan történik az, ami nekünk jó? Tehát ezt engedjük el ezt, hogy folyton és újra számtalanszor hallom ezt, hogy hát tudod, már itt is voltam, ott is voltam, már ezen is voltam, azon is voltam, már mindenhol bevittem a problémámat, már az összes pszichológussal, coachsal, meg mindenkivel így beszéltem, és még mindig ugyanaz a bajom, mert amikor ránézek, bőgnöm kell. Érted? Hát ez azt jelenti, hogy még mindig befeszítetted az elmédbe azt az információs mezőt, és az még mindig ott kitölti az egészet. Ahelyett, hogy a jelenben a legtökéletesebb potenciála és teremtő erővel létrehozd azt, ami neked jó. Hát mondhatnám azt is, hogy normális, kérem. Hát a nyavajáira gondol ahelyett, hogy teremtene vele. Hát ami nem gondol arra, hogy mit akar, ahelyett, hogy azon gondolkodna, hogy milyen rossz történt vele. És tényleg ez a kulcsa, most ezt elviccelem, meg elvigyeskedem, de tényleg ez a lényege, hogy te vagy az, aki azt a 20%-ot irányítja. Még jó, hogy nem az egészet kell irányítanunk, mert akkor össze-vissza lenne minden. Hát amikor majd a teljeset tudod irányítani, az a halál, tehát a felébredés pillanatában lesz, mert a halálkor mindenki rájön arra, hogy az egészet ő irányította. De hogyha te akkorra már felkészülsz, akkor egész jól fogod csinálni, de most még csak a 20%-át kell irányítanunk, tehát ez nem sok, ez nem egy bonyolult dolog, emberként ez megvalósítható. De figyelned kell arra, hogy minden, ami negatív, rossz kedvűvé tesz, rossz hangulatot hoz, meg nem tudom, bántó vagy rossz neked, az elmédhez húz, és helytelen következményeket fog létrehozni, és minden, ami pedig örömteli, nyugalommal és békével, megoldással teli, érted, a megoldást nézed benne, az meg a szívedben van. Az meg jókat fog eredményezni. Tudom, hogy rengeteg emlékünk van, mert mindenkinek más az világa, az univerzuma, de emlékezz vissza arra, hogy ha benned harag van, harc van, háborúskodás van, akkor biztos, hogy a környezetben is meg fog jelenni. Vagy úgy, hogy te kapsz egy pofont, vagy úgy, hogy helyzeteket látsz magad körül, vagy a szeretteid kerülnek bele. De valahogy mi vonzuk a helyzeteket. Sose felejtem el, volt egy zűrös szituációm még fiatal koromban, amikor váltam, és egy nagyon feszültséggel terhes időszak volt, egy ilyen bosszantó, és úgy nem engedtem bele magam. Azt nem is értettem meg, de volt bennem egy csomó harag. Ki nem mondott feszültség, mindenféle ilyen, most mindjárt pofán vágom, de hát nem teltem, mert a gyerekem anyja, érted, stb. Tehát egy ilyen feszült állapotom volt. És elmentünk, ugye tudatlanul elmentem egy moziba este, éjszaka, éjfélkor lett vége a filmnek, ott állok a mozi bejárata mellett, itt egy oszlop, és egyszer csak odajön egy random forma, és bever egy akkorát, hogy elájultam, mert a másikat kaptam az oszloptól rögtön. Így, és így le. A barátaim odajöttek, rögtön fogták le az embert, talán egy kicsit ittas volt, de nem konkrét részeg. És nem tudja, hogy miért csinálta. Csak odajött, és bevert nekem egy nagyot. Miért? Mert az én bennem lévő visszafolytott feszültség, amit nem éltem meg, amit nem dolgoztam fel, ami nem, az elmémből kivetült, és egy random embert arra késztetett, hogy odajön, és bám! Tehát, ez így működik. Most képzeld ezt el a szerelemmel. Hogy a szívednek megengeded az életörömöket, a vidámságot, azt, hogy bejöjjön egy társ az életedbe. Képzeld el a pénzzel. De jó, milyen kellemes, mennyi bőség vesz körül, érted? És ugyanezt fogod csinálni, és létre fogsz hozni, ahogy én negatívan létrehoztam akkor gyerekkoromban ezt a sztorit, te létre fogsz hozni pozitívan helyzeteket, történéseket és találkozásokat. Pusztán azáltal, ahogyan gondolkozol, ahogyan érzel, és ahogyan cselekszel. Tehát a legmagasabb szintű evolúciós lépés most az, hogy az elméd tartalmát ismered, és tudod azt, hogy mi történik belőle, és pozitívvá teszed. Örömtelivé, és csak és kizárólag csak az lehet benne az elmédben, ami neked jó. Próbáld ki. És akkor elmondható rólad, hogy nem csak, hogy komplexebben látod az életedet, hanem azt szerint is cselekszel. Emlékeztek, hogy nincs diploma az első osztály végén, mert a diploma az életed. Tehát nincs meg az életedet. Milyen az életed? Alakult? Alakul? Jobb lett? Érted? Tehát fejlődik? Mert akkor az a diploma. Ha csak úgy mondod, hogy persze szeretem magam, akkor az még semmi. Akkor nem gondoltad át. Érted? Ha szereted magadat, akkor nem fér bele az, ami neked rossz. A rossz emberi kapcsolatokkal, az örömtelen munka, nem tudom, az ellaposodott és rutinszerű, unalmas élet, az unalmas szex, a rossz ételek,
az értéktelen kapcsolatok, a lehúzó, negatív, panaszkodó haverok, érted, nem férnek bele. Egyszerűen nem fér bele, mert az élet örök, de most ebből csak ennyi időszak van. Tehát ez egy 80-100 év, ezt jól kell csinálni. Ha lehet, a legjobban. És láthatod, hogy igen, hogyha ezt komolyan veszed, ezt a ténylegesen a legnagyobb tanítás az, hogy minden szeretet közül az első az önszeretet. Tehát ha ezt komolyan veszed, akkor abban nem fér bele semmi, ami negatív. Szia! Ha tetszett ez a videó, nyomj egy lájkot, írd meg a véleményedet kommentben, és iratkozz fel hasonló tudatos tartalmakért. Találkozunk a Tudatosság iskolájában.